Mi az idő? Az emberek által érzékelt folyamatos mozgás és változás. Mióta ember él a Földön, nap mint nap tapasztalja, ahogy a Föld forgásával a nap bejárja az eget, majd átadja helyét az éjszaka sötétjének. Egy napnak nevezte el ezt a fényjátékot. A napszakok állandó váltakozása és az égitestek mozgása az a tapasztalat, melyet az idő fogalmával próbálunk megragadni. Ember létünk kezdete óta egészen máig azonosan tapasztalt mozgás és változás az, ahogyan világunk egy-egy pontján a Föld napkörüli keringése miatt több, majd kevesebb, majd újra több napsütést és meleget érzünk. Ezt az ismétlődően változó meleg és hideg hónapok egymás utánját esztendőnek neveztük el, látva a fény és a meleg változásaihoz alkalmazkodó élővilágban is a vegetáció átalakulását, az évszakokat. Már az ókortól kezdve szeretné az ember előre tudni a változásokat az életében és a körülötte lévő világban, hogy felkészülhessen rá. Az ókori folyammenti magas kultúrák kialakulásában nagy szerepe volt annak, hogy a természeti változásokat pontosan tudták előrejelezni. Tudniuk kellett, hogy pontosan mikor árad a folyó, hiszen ha túl korán vetik el a magot, akkor kiég és kiszárad a forró földben, ha pedig nem vetették el, mire megjött az ár, akkor már nem lehetett pótolni. Életbevágó volt hát kiismerni a napjárását, az évszakok váltakozását és ezzel együtt az áradás kezdetét. Ezt a tudást és az időfogalmát, léptékeit a Mezopotámiában élő sumíroktól örökölte az emberiség. A mágus papok a zikkuratok tetejéről figyelték a csillagok járását és a természet minden változását. Ők nem a mi mostani 10-es számrendszerünket használták. A természetet, az életet, minden megnyilvánulást hármasságban fogtak fel, ám minden létezőnek két aspektusát tartották számon. Ezen hármasságok mindkét felét figyelembe vették, így kapták a hatos számot, ami számításaik alapja lett. Persze számolni ők is a 10 ujjukkal számoltak, így a 60-as számrendszer lett az, mellyel a világot leírták. Ezért lett a kör 360 fok, hiszen ezt is tőlük örökölte az egész világ. Ők alkották meg a világon először több mint 6000 évvel ezelőtt a fogbeosztást, és a tudásukkal, kultúrájukkal együtt ennek a módszernek a használata terjedt el. Tőlük örököltük az időmértékeinket is, hiszen egy másodpercnyi időt ők egy szívdobbanás idejének éreztek, és 60 szívdobbanásból alkották meg a percnyi időtartamot. Persze ezt is a 60-as számrendszerük alapján számolták tovább, így lett 60 perc egy óra. A világ működését, a napjárását figyelve határozták meg, hisz úgy találták, hogy épp 6 órányi idő, míg felfelé tör a nap az égbolton a zenitre, ahol mintegy megáll a felhők között. És épp 6 óra az is, míg az ég tetejéről lesétálva eltűnik a nyugati látóhatár alatt. Ez a 2x6 órás, azaz 12 órányi nappali időtartam két különböző irány. A fel és a le, ami között a tetőpont, a felső határ teremt kapcsolatot. Ez ismétlődik éjjelente is, ahogy a hold felemelkedik az égre a csillagok közé, és ahogyan 12 óra múlva eltűnik minden csillag a hajnal fényétől. Látták, hogy a hold járásának szabályossága ugyanaz. Fel, fent, le. Felismerték, hogy ez a két különböző 12 órányi időszakasz egymástól teljesen eltérően hat az életre, hisz míg a nappal az aktivitásnak, az erő kiadásának, a mozgásnak és a fénynek az ideje, addig az éjjel a pihenés, az elcsendesedés és az erő visszanyerésének, a békességes elnyugvásnak és a sötétségnek az ideje. Ezt a 2x12-es ciklust, a teljesen eltérő mozgásokat és viselkedést a sumérok, az általuk kitalált és bevezetett körön ábrázolták a mozgások irányával együtt. Így jöttek rá, hogy amikor a hold a legmagasabban van, az a nap szempontjából a legmélyebb pont, az alsó határa a világnak. Így kapták a teljes napi ciklus szép harmonikus körét, a két ellenkezőleg ható irányjal és a két forduló ponttal. Ezeket a természetben látható jellegzetes mozgásokat, amiket az élőlények követnek, kelve és elpihenve a nappal, egy-egy hasonlóan viselkedő dologgal jellemezték.
Ezek által alakult ki a négy ellenfogalma. A felfelé törekvő láng lett a felfelé szálló hajnali napot jelző tűzelem. A felső tetőpontot, a határt, ahol a nap szinte megáll, és nincs tovább emelkedés, a felhők jelezték, így ez lett a levegőelem. A nyugovóra térő nap lefelé hajló mozgását a vízmozgása jellemezte, mely esőként a felhőkből hullik alá, és a földön is lefelé folyik, lefelé törekszik. Az alsó mélypont, a lenti határ, a mindent megtartó, tavat, tengert ringató föld lett, mint a földeleme. Ez a teljesen kiegyensúlyozott, a határpontok fordulója által egymásba kapcsolódó két, egymással teljesen ellenkezőleg haladó mozgás irányadta azt a körmozgást, mely mai napig, azaz sok ezer éve már az órajárása. Az élőlények viselkedésére teljesen különbözően ható két 12-es rész adja ki azt, hogy azóta is 24 órából áll a nap. De a napok múltával az évszakok is változnak. Azt vajon mivel lehet követni és előrejelezni? Az éjszakai égen nagyon lassan haladó csillagok mozgásával. Hosszú-hosszú évszázadok precíz megfigyeléseivel alkották meg az ókori sumér csillagászpapok azt az égbolt rajzot, melyben az éjszakai 12 órának megfelelően 12 csillagképet rajzoltak le. Ezek a fényes, szabad szemmel látható csillagalakzatok 30 napig a felkelő nap mögött láthatóak, majd fokozatosan átadják helyüket a következő alakzatnak. Mire újra látják az első csillagképet, addigra épp eltelik a 365 napos esztendő, és újra ugyanahhoz a természeti állapothoz értünk az esztendő körén. Ahhoz, hogy emlékezzenek arra, milyen is volt a természet viselkedése akkor, amikor az a bizonyos pár fényes pötty látszott, ezeket a csillagképeket jellegzetes állati viselkedésekről nevezték el. Aszerint, melyik élőlény viselkedik jellegzetesen úgy, ahogyan éppen akkor a természet. Így alakult ki a 12 csillagképből a zodiákus 12 csillagjegye, és a ma is használatos 12 hónapra való beosztása az esztendőnek. Ez a rendszer, mivel tökéletesen illeszkedett a valósághoz, a nap és holdjárásához, valamint a mindenki által megfigyelhető és látható csillagokhoz igazodott, nagyon jól használható és egyszerű rendszert adott az idő megállapításához és a változások számon tartásához. Így terjedhetett el a teljes ókori világban, habár más kultúrák más nevet adtak ugyanezen csillagképeknek. Bár az azóta eltelt évezredek során maguk a bölcs mágus papok és az ősi sumérok eltűntek, egykori városaik felett birodalmak jöttek-mentek, de az időszámításnak és mérésnek ez a rendszere megmaradt egészen a 18. századig. De mi történt Európában az 1700-as évek végén? A technikai forradalom gépeket, fogaskerekeket hozott, s az ember, aki addig az égfényeit kereste eligazodásért, már a maga által kreált tárgyakat kezdte elkövetni. Azóta a gép szabta ütem kattogása a lakásokba is beköltözött, csak alig pár nemzedékkel ezelőtt. Az ember alkotott magának időjelzőt, a mechanikus, gépből vasból levő, fogaskerekekkel működő órát, amit éjjel-nappal nézhet a csillagok helyett. Órát, amit a napórák árnyékvető botjának mintájára, a nappali aktív, tevékeny 12 órára osztott be. Órát, amin nincs pihenés, nincs feltöltődés, nincs éjszaka, és amin a leghosszabbra nyújtott, legnagyobb mutató a röpke percet jelzi rohanva. Mindössze 200 év telt el, és az ember gondolatainak addig 1000 éves távlata, látóterének és lelkének csillagokig szálló végtelenje helyett mi lett mára? Az ember, ki eddig a csillagokra nézett, most eleinte a toronyórát, majd a fali órát, aztán asztali, majd zseb és karóráját követi. Alig 50 éve csak, hogy a kvarcórája, és mindössze 20 pár éve, hogy a mobilja szabja meg életét. Ezen szerkentjük szerint rohan a vonatra, a munkába, kergeti a másodperceket, s a saját kezére kulcsolt időbilincset lesi. Mára már atomóra időjele vezérli a világot, és az életnek egykor keretet adó csillagos égbolt végtelen tere és hatalmas ideje mára csak egy fél karnyújtásnyi, egyetlen másodpercnyi zárkává zsugorodott. Már nem is ismerjük a napi árását. A csillagok nyugodt fényét sem látjuk a harsányan villódzó neon reklámoktól.
Lassan elfelejtjük, hogy 24 órából áll a nap, és évszakokból az esztendő. Pedig a természet szép, nyugodt harmóniája ma is itt van körülöttünk. Nézzünk fel újra az égre, és a nap útmutatását, és a csillagokat kövessük, mint ahogyan azt évezredeken át őseink is tették, és mint ahogyan ezt teszi mai napig is minden, ami él.